három témáról beszélnénk először. Az emésztés egyáltalán hogyan alakult ki a tengeri malacokba, és hogyan működik, és akkor ebből levezetjük, hogy energiába, fehérjébe mik az igényei. Ez egy ilyen elméleti rész. Utána jön a gyakorlati takarmányozás. Rögtön elmondom, hogy ez a kettő ugyanezt jelenti, hogy táplálás meg takarmányozás. Kicsit finomkodóbb, hogy táplálás, de gyakorlatilag nincs különbség. Tehát az, hogy hogyan kell ezt megvalósítani, és a harmadik részben pedig az lesz, hogy mi van, ha nem jól valósítottuk meg, milyen problémákkal járhat. Először nézzük az emésztés élettant, mint olyant, és majd egy olyan képet fognak látni, hogy egy dinoszaurusz csontváz üldöz kis dinoszauruszokat, és mi közelnek a tengeri malachoz, kérdeznénk azt. Dinoszauruszok, ha nem halnak ki 65 millió évvel ezelőtt, akkor még mi mind a ketten valószínűleg egy kis rovarevő rácsálók lennénk, mert azok éjszaka tudtak valahogy életben maradni. Viszont 65 millió évvel, amikor kihaltak a dinoszauruszok, akkor robbanásszerűen az emlősök elkezdtek fejlődni, és kijöttek a napvilágra, és azt tették, amit találtak. És ebből adódik, hogy ebből a rovarevő típusból, amit most is bárki megnézhet, például egy vakondok emésztő rendszerében, amit látjuk, hogy ez egy borzasztó egyszerű, tehát egy kis sima bélrendszer, vak bele nincs, viszont nagy gyomra van, ahol tárolni tud. Na most ez az állatka, hogyha egyre kevesebb rovart talált, ráfanyalodott a növényi táplálékra. Igen, de a növényben sok a rost, akkor meg kellene szervezni az evolúciónak, hogy ezzel a rosttal kéne valamit kezdeni, és erre létrejöttek azok az állatok, most a kérődzőkbe nem menjünk bele, vagy a lófélékbe, hanem az olyan kis növényevők, amelyek a vakbélbe ezt erjesztették, fermentálták, és az ott nyert baktériumokat pedig egy különleges kis bogyó formájába kiürítik és megeszik. Tehát így hasznosítják a roston tenyésztett baktériumaikat. És ilyen a tengeri malac. Tehát akkor látjuk a vakond emésztő rendszerét, és nézzük, hogy hova fejlődött. Tehát háromféle irányba tudott ez fejlődni, így akkor a növényevő irányba, ahol volt egy kis rovar, volt egy kis zsákmányállat, mindenevő lett, és ahol meg rengeteg társ, hasonló kis állatka volt, tehát zsákmányállat, ott meg kialakultak a húsevők. De akkor most mi koncentráljunk tehát a tengeri malacunkra, és itt, ha megnézzük a tengeri malac gyomrát, akkor már ez ugyan hasonlít a vakon gyomrához, de nincs ilyen két osztata. Ugye annak tulajdonképpen két része volt. Ugyan nagyon érdekes, hogy szövettanilag a tengeri malacnak is két féle részből áll a gyomra, amit itt a szín is mutat majd a dián. És akkor itt láthatunk egy tengeri malac bélrendszert. Ahogy az előzőekben mondtam, ő úgy tudta megoldani az emésztését, hogy a zöld színű vakbélben fermentálja a rostot, és ott keletkezett baktériumtesteket, egy kis uborka magszerű fekete cékotrófnak hívott valaminek, mert a cékom az a vakbél, és ez a vakbél tartalom. Tehát hívták ezt lágybélsárnak is, de pont a tengeri malac esetében nem annyira lágy ez, csak fekete színű, és mint az uborka mag olyan. És ezt a malacka fölveszi. A kép ugyan egy nyúlé, de a malacka pont ugyanígy, kivéve a nagyon elhízott példányok, ugyanígy lehajol a végbélbe, és kiszippantja onnan. Tehát ő ezt tudja, hogy most ilyen következik, tehát nem keveri ő ezt sose össze. És látjuk, hogy ez az egész jelenség, ez egy szélesebb körű biológiai jelenségnek a része, amikor is a trofallaxis, az azt jelenti, hogy önmagamat vagy fajtársamat valamilyen nedvemmel, biológiai termékemmel táplálom. És ennek egy fejlett formája ez a cékotrófia, ami a tengeri malacon kívül még a nyúlban is megfigyelhető. És akkor itt láthatjuk,
majd ezen a dián, hogy szétválogatva tegyük fel, hogy ez egy kövér tengeri malac volt, amelyik kénytelen volt kiüríteni, és ott a földről össze lehetett gyűjteni. Ugye a croissant-szerű szép sárga színű az a valódi bérsár, nagy a rost tartalma, tehát az már mehet veszendőbe. A jobboldali kis fekete pedig a nagy fehérje tartalmú, rengeteg vitamint és fehérjét tartalmazó anyag, amit aztán meg is esznek. És ez a lágy bérsár vagy cékotrófnak az evése, tehát nagyon fontos, mert így a gyenge minőségű növényeken, most a gyenge minőségét fehérjébe értem, elég jól meg tud élni a tengeri malac. Most az, hogy mennyit teszik meg belőle, az viszont attól függ, hogy mennyire van jól ellátva. Tehát, hogyha alacsony a fehérje tartalma a tápjának, akkor többet teszik. Ha sok a fehérje, kevesebbet teszik. Ugyanígy a rosttal fordítva, tehát ha alacsony a rost tartalma, és ez nekünk nagyon fontos lesz, ha alacsony a rost tartalma, az ugyanaz, mintha túl lenne fehérjébe etetve, és akkor nem eszi meg. Következésképpen nekünk ez egy nagyon fontos mutató. Tehát ha túl sokat találunk a malac alatt ilyet, akkor valami gond van, vagy fehérje túletetés van, vagy rost hiány. Tehát erre figyeljünk oda, tehát egészséges tengeri malac nem adj sokat maga. Sokan nem is tudják, hogy ilyen van, mert egészséges malacka megeszi hajnalba, és nem is tudjuk, hogy ilyen van. Na most a tudósok hogyan állapítják meg az állatok energia, fehérje és egyéb szükségletét? Hát ugye a haszonállatoknál nagyon egyszerű, nőjön nagyra, gyorsan termeljen sok tejet, hús, stb. Tehát ez a malacka esetében szerencsére nem így van, mert nem dél-amerikai indiánok vagyunk, akik ezt rendszeresen fogyasztják, hanem mi társként tartjuk, tehát nekünk a szaporodó képesség fog számítani, hogyha tenyészetet is tartunk, és a hosszú egészséges élettartam. És nem ugyanaz, tehát nyilván egy hajtatott hústermelés megrövidíti az életet. Tehát ez egy szolidabb táplálás. És akkor itt van a legcsúnyább összeállítás, mert a táplálóanyag szükséglete, ez egy száraznak tűnő dolog, de ha valaki esetleg vesz egy tápot, vagy rendel, vagy akkor fontos tudnia, hogy emésztető energiába kell mérni a energiatartalmat, és megazsulba, vagy kilózsulba, ugye, ami a kalóriának 4,2-szerese, tehát át tudunk könnyen számolni. Aztán a fehérje szükséglet nem annyira kritikus, mert, mint hallottuk, tud egy kicsit besegíteni a lágy bélsár evéssel, ami döntő a rostellátás, mert a rostnak azon túl, hogy azon a baktériumok élnek, és abból megtermelődnek a lágy bélsár golyók, megeszi. Azon túl diétás hatása van. Láttuk, hogy elég nagy béltraktusa van a tengeri malacnak, most ennek az egészséges működéséhez viszont rost kell. Tehát a rostnak van egy úgynevezett diétás hatása. Ez azt jelenti, hogy egyrészt működésbe tartja a belet, másrészt fölhigítja a esetleg káros összetevőket. Tehát ez mindenképpen szükséges. Tengeri malacnál nem tekinthetünk el. Módosítja az, hogy most többet vagy kevesebbet kell ennünk, vagy egy erősebb összeállítású tápot, hogy milyen vonalunk vagy fajtánk van, mert itt látjuk, hogyha egy szőr nélküli malackát tartunk, most egyre népszerűbbek egyébként ezek a malackák, nyilván annak az energiaigénye nagyobb lesz, hiszen kisugárzoz egy csomó hőt. Tehát ilyenekre legyünk tekintettel. És akkor ezzel körülbelül be is tudjuk fejezni még az emésztést, még fussuk azért végig, hogy melyik részben mi történik. Tehát a tengeri malacnak van egy nagyon érdekes bioritmusa. A bioritmusa az evésben úgy nyilvánul meg, hogy ő sokszor bóbiskol. Tehát ő nem éjjeli vagy nappali állat, mint az ember vagy a rágcsálók, csak fordítottan. Ő
se éjjeli, se nappali, hanem ő bóbiskol egy 20 percet, de nem túl mélyen. Ez egy nagyon érdekes, szinte egyedülálló a talán a kapibara még, ugye a tengeri malacnak a óriás rokona csinálja ezt. Majd 20 perc múlva fölébred, reggeli idő, és elkezd eszegetni. És így szétoszlik az evés az egész napra, és ezért is hajlamos sokszor az elhízásra. Na de akkor jól rág a tengeri malac, majd eljut a gyomrába a tartalom. A gyomorban a fehérje emésztődik elsősorban sósavval és pepszinnel, majd tovább halad a vékonybélbe, és a vékonybélbe befejeződik a fehérje, a zsír és a szénhidrát emésztés. Tehát ha nem fejeződik be, az nem jó. Tehát ha emésztetlen keményítő jut például, és majd arról is lesz szó, a vakbélbe, akkor az már túl hamar eljed ott. Ott az a rostemésztésre van elsősorban úgymond berendezkedve. Tehát ha megemésztődik a szénhidrát, a fehérje és a zsír, ezek felszívódnak a vérbe és táplálják. Na most akkor eljutunk a vakbélbe. A vakbélbe a baktériumok azzal, hogy erjesztik a rostot, a rostból illó zsírsavak keletkeznek. És ez az illó zsírsav, ez felszívódik a vakbél falán át, és szintén táplálja a malacot. Tehát a malacnak az energiaellátásához ez is hozzájárul. Ezen túlmenően pedig ezek az illó zsírsavak megfelelő pH-t tartanak fönn, a savasságot, mert hogyha nem tartanák fönn, akkor a kórokozók el tudnának a vakbélben szaporodni, és erre majd sajnos lesz is példa. És akkor az utolsó szakaszban pedig már csak a víz visszaszívás van, és kialakul ez a szép vastag kifliszerű nagy rostartalmú valódi bélsár. Tehát az ürítés az sohasem úgy, ne úgy képzeljük el, hogy három valódi bélsár és kettő cékotróf, a kettőnek az ürítési üteme eltér. Tehát amikor valódi bélsárt ürít, akkor nincs semmi más, viszont amikor a cékotróf az kilöki a vakbélből, és azt ő közvetlenül az ánuszból be tudja szippantani, és így tudja hasznosítani. Tehát ez a lényege tehát az emésztésének, és akkor a következő részben majd meg tudjuk beszélni, hogy akkor ezt hogy, miben lehetne ezt pótolni. Most már tudjuk, hogy hogy emész, tudjuk, hogy mennyi energiát, fehérjét és mikroelemeket és vitamint igényelhet, akkor milyen táplálékot kellene ehhez összeválogatni.